Üdvözlök mindenkit, ez itt a Gyorstöri Extra. Itt a megszokottól eltérően nem kvízek lesznek, hanem a magyarság szempontjából fontos, sorsdöntő csatákat szeretnék majd bemutatni, egy kicsit részletesebben, de azért még mindig a gyors jelzővel illethetően. A későbbiekben persze majd kitérhetünk nemzetközi, egyetemes történelmet érintő csatákra is. De ha már magyar csatákról van szó, akkor mi mással is kezdhetnénk, mint a történelmünket szerintem a mai napig meghatározó Mohácsi csatával. Ahhoz, hogy megérthessük, hogyan kerültünk a Mohácsi síkra 1526. augusztus 29-én, és megérthessük az ott lezajlott eseményeket, tekintetünket először Európa és a közel-kelet nagypolitikai színpadára kell vetnünk. A 16. század elejé Európát mélyülő konfliktusok és átrendeződések jellemezték. A kontinens nyugati felén ádászküzdelem zajlott az 5. Károly vezette Habsburg birodalom és első Ferenc francia királysága között az itáliai hegemóniáért. Ez a konfliktus az 1525-ös páviai csatában csúcsosodott ki, ahol a francia király fogságba esett. Eközben a német-római birodalmat a lutheri reformáció és az azt kísérő társadalmi feszültségek, például a német parasztháború kötötték le. E megosztottság közepette az oszmán birodalom soha nem látott hatalmi csúcsra ért. Amikor 1520-ban Nagy Szulejmán trónra lépett, egy gazdaságilag stabil, Egyiptom elfoglalásával kimeríthetetlen élelmiszer tartalékokra szert tevő szuperhatalmat örökölt. Szulejmán zseniálisan ismerte fel, hogy a nyugat megosztott, és figyelmét azonnal a Magyar Királyság felé fordította. 1521-ben bevette Nándorfehérvárt, a magyar végvárrendszer déli kulcsát, ezzel az út megnyílt a Magyar Királyság belseje felé egy elsöprő erejű támadás előtt, miközben Európa nyugati fele túlságosan el volt foglalva saját harcaival ahhoz, hogy érdemi segítséget nyújtson. A hazai történeti emlékezet hosszú ideig úgy tartotta, hogy a Jagellókori Magyarország a teljes züllés, a végzetes széthúzás és az anarchia kora volt. A legújabb történeti kutatások azonban árnyalják ezt a képet. Noha az ország valóban súlyos strukturális és pénzügyi nehézségekkel küzdött, a királyi kincstár kongott az ürességtől és a rendek közötti politikai csatározások mindennaposak voltak, a magyar államgépezet 1526-ban egyáltalán nem omlott össze önmagától. II. Lajos egy tehetséges, bár tragikusan fiatal uralkodó volt, aki a bárói ligákkal együttműködve igyekezett a végvárrendszert fenntartani. A magyar elita lehetőségeihez képest mindent megtett a védelemért. A nemesség a vérével adózott, ezt a csata veszteség listája is drámaian igazolja. Az igazi problémát a puszta matematikai és geopolitikai asszimetria jelentette. Az oszmán birodalom a korszak egyetlen olyan állama volt, amely képes volt egy 60-80 ezer fős, tökéletesen logisztikázott sereget hónapokon át mozgatni. A Magyar Királyság hiába mobilizálta minden tartalékát, és hiába kapott segítséget lengyel, cseh és pápai zsoldosok révén, egyszerűen nem volt azonos súlycsoportban Szulejmán gépezetével. A Mohácsi síkon két gyökeresen eltérő felépítésű és méretű hadsereg nézett farkasszemet egymással. A magyar és szövetséges haderő létszáma körülbelül 25-27 ezer fő lehetett. Bár létszámban alul maradtak, a sereg minősége nem volt lebecsülendő. A magyar nehézlovasság az európai hadszíntereken is elitnek számított, a gyalogságot pedig jól képzett cseh, lengyel és német zsoldosok, valamint a hazai gyalogos kontingensek alkották. A sereg élén a mindössze 20 éves II. Lajos király állt. A tényleges hadvezetést megosztották. Tomori Pál kalocsai érsek, a déli végek sokat próbált harcedzett katonája, és Szapolyai György, János erdélyi vajda testvére feleltek a hadmozdulatokért. Az oszmánok oldalán első Szulejmán és Pargali Ibrahim nagyvezír mintegy 60-80 ezer fős sereggel érkezett a helyszínre. A sereg gerincét a ruméliai, azaz európai és anatóliai, tehát ázsiai hadtestek, valamint a félelmetes fegyelmű janicsárság és az európai mércével is kimagasló mozgékony tüzérség adta. A profi katonák létszáma azonban aligha haladhatta meg a 10 000 főt.
A szpáhik és a janicsárok tartoztak ebbe a kategóriába. A sereg jelentős részét a földesúri szolgálatból érkező, hadjáratok alkalmával a szultáni sereggel tartó irreguláris erők alkották. A törökök a lőfegyvereik jelentős részét magyar és velencei puskaművesektől szerezték be. Ez a korszakban már akkora problémát jelentett, hogy a Magyar Országgyűlés 1525-ben törvényileg tiltotta meg a puskák oszmán exportját. És akkor itt most el is lehetne oszlatni két olyan mítoszt, ami régóta benne van a köztudatban. A régebbi krónikák és a nemzeti romantika irodalma az gyakran 200 meg 300 ezer fős oszmán seregről tesz említést. A modern hadtörténeti kutatások ezt a számot a logisztikai és felvonulási korlátok miatt egyértelműen cáfolják. A harcokban is résztvevő Brodarics István kancellár maga is úgy becsülte, hogy a török tábor létszáma 200 ezer fő lehetett, de ebből talán 80 ezer lehetett a hadi népség. A többiek a sereggel tartó mindenféle árusok, kisegítő személyek voltak, sőt, a hódítás és az ezzel megszerzett új földek reményében számos katona már úgy indult el, hogy családját is hozta. A tényleges harcoló oszmán sereg valójában olyan 60-80 ezer fő lehetett. Noha több százezres szám túlzás, a törökök így is alsó hangon kétszeres, háromszoros túlerőben voltak. A magyarok tehát nem egy végtelen tengerrel, de a korszak legerősebb, legprofibb hadseregével néztek szembe. A legszívósabb mohácsi mítoszok egyike, hogy Szapolyai János erdélyi vajda szándékosan késett el a mintegy 10-15 ezer fős seregével, sőt, talán előre lepaktált a szultánnal. A tények azonban mást mutatnak. Szapolyai azért indult meg késve, mert feladata Erdély védelme volt egy esetleges török vagy havasalföldi betöréssel szemben, ahogy arra már korábban számos esetben volt példa. Erdélyi vajdaként amúgy is ez lett volna elsődleges feladata, de maga a király is határozottan erre utasította. Amikor világossá vált, hogy a csapás iránya a Duna mentén halad, II. Lajos parancsára augusztus 5-én, 6-án azonnal megindult nyugat felé Tordai táborából. Csak hogy Mohácsig ez egy több mint 400 kilométeres út volt. Augusztus legvégén serege Szegednél tartózkodott, és éppen a Tiszán való átkeléssel küszködött. Egy ekkora sereg mozgatása, a folyókon való átkelés heteket vett igénybe. Szapolyai logisztikailag képtelen lett volna augusztus 29-re Mohácsra érni. Árulásról szó sem volt, csupán a korabeli közlekedési és kommunikációs viszonyok áldozata lett a hadmozdulat. A mohácsi csatában a mintegy 25-27 ezer fős magyar királyi sereg a korabeli európai hadművészetnek megfelelően egy nagyon fegyelmezett, átgondolt, kétvonalas csatarendben állt fel. A hadrend kialakításában a tapasztalt európai zsoldos vezérek és a magyar hadvezetés, Tomori Pál, Szapolyai György, Batthyány Ferenc a szomszédos háborúk, például a páviai csatatapasztalatait vették alapul. Az első vonal képezte a sereg fő támadó erejét. Feladata az volt, hogy a leereszkedő oszmán csapatokra, elsőként a ruméliai hadtestre csapást mérjen, áttörje a vonalaikat és elhallgattassa a török tüzérséget. A hadrend centrumában helyezkedett el a gyalogság és a tüzérség. Ennek létszáma kb. 10-12 ezer gyalogos és a teljes magyar tüzérség. Ezt a sereg előtt a frontvonalban állították fel, nagyjából 70 ágyúból állt a tüzérség. Az ágyúkat egymáshoz rögzített szekerekkel vagy láncokkal kötötték össze a lovassági áttörés megakadályozására. A gyalogság az ágyúsor mögött fegyelmezett, mély tagozódású négyszögekben foglalt helyet. Csemorva és sziléziai zsoldosok alkották, nagyjából 6000 fő, a pápai zsoldosok kb. 1000-1500 fő, és lengyel zsoldosok és magyar gyalogosok voltak még ott, vármegyei, főúri és püspöki gyalogos bandériumok. A jobb szárnyon a lovasság kapott helyet, Batthyány Ferenc parancsnoksága alatt, nagyjából 3-4 ezer lovassal.
Zömében dunántúli és horvát-szlavon nehézlovasok, valamint könnyűlovas huszárok és szlavon stratióták, azaz könnyűlovas portyázók voltak. Feladatuk a török balszárny, oldalba támadása és lekötése. A balszárnyon szintén a lovasság kapott helyet, Perényi Péter temesi ispán vezetésével. 3-4 ezer lovasról beszélünk, tiszántúli, erdélyi és délvidéki főúri bandériumok nehéz és könnyű lovasság alkotta. Feladatuk a mocsaras Cselepatak felőli oldal biztosítása, a török jobbszárny átkaroló mozdulatainak megakadályozása. A második vonal a centrum mögött, attól néhány száz méterre állt fel. Ez a hadrend szolgált taktikai tartalékként, illetve itt tartózkodott az ország politikai és egyházi vezetése. A királyi centrum, a derékhad, amely értelemszerűen II. Lajos király vezetése alatt állt, tartalmazta a királyi testőrséget, amely 1000-1500 elitpáncélos nehézlovasból, az udvari lovagokból cseh, német és magyar nehézlovas kamarásokból álltak, valamint a királyi kíséret, azaz a kancellária, mint például Brodarics István kancellár, a főpapok, Szalkai László esztergomi érsek, Tomori Pál melletti püspökök és az udvari méltóságok álltak még itt. A tartalék lovasság és gyalogság nagyjából 6-8 ezer fő lehetett. A főurak és főpapok fennmaradó bandériumai, tartalék könnyű lovasság, valamint kisebb gyalogos tartalékok, például az esztergomi érseki gyalogság alkották. Szükség esetén az első vonal tehermentesítése, az áttörés megerősítése vagy a sereg visszavonulásának fedezése lett volna a feladatuk. A csatát megelőző napokban a magyar sereg Tomori Pál vezetésével a Mohács környéki síkra vonult. A terepválasztás tudatos volt. A Borza és a Cselepatak, valamint a Duna mocsarai által határolt viszonylag szűk síkság arra szolgált, hogy az oszmánok ne tudják teljes mértékben kihasználni masszív számbeli fölényüket, és ne tudják könnyen átkarolni a magyar vonalakat. A haditerv vakmerő, de az egyetlen racionális opció volt. Egy pusztító erejű, frontális nehézlovas rohammal áttörni az oszmán vonalakat, mielőtt azok teljesen felfejlődnek. Mindazonáltal a magyar táborban többen is azt javasolták, hogy ne vállalják a csatát, hanem vonuljanak vissza Buda irányába, hát ha így időt biztosíthatnak a még úton lévő seregtestek beérkezéséhez. A király csehországi csapatai, mintegy 7000 fő, Székesfehérvár környékén jártak, és úton volt még Szapolyai János vajda erdélyi serege is. Szapolyai is azt kérte II. Lajosnak írt levelében, hogy ne vállaljon csatát, hanem vonuljon vissza. A haditanács végül úgy döntött, hogy mindenképpen vállalja az ütközetet. Ennek legfőbb oka az lehetett, hogy a már közelbe ért törökök gyors lovassága elől szinte lehetetlen lett volna a visszavonulás. Ennek megfelelően a magyar sereg már a kora reggeli órákban csatarendbe állt, a fent felvázoltaknak megfelelően. A sereg ilyetén módon felállítása azonban nagyon elvékonyította a vonalakat, ami miatt könnyen áttörhették volna őket. Illetve a sereg teljesen fölöslegesen sorakozott fel kora reggel. A csatára csak délután került sor, így a teljes magyar hadsereg az egész napot csatarendben, teljes fegyverzetben állva várta a tűző napon. Az oszmán sereg csak kora délután jelent meg a szemközti dombokon, élen a ruméliai hadtesttel, őket követte a szultáni seregtest, végezetül az anatóliai sereg érkezett. A nem túl jelentős táv, a táboruktól alig 10 kilométert kellett vonulniuk, annyira kifárasztotta a sereget, hogy Ibrahim pasa táborverésre adott parancsot. A ruméliai sereg megkezdte a leereszkedést a magaslatokról, hogy a síkságon verjen tábort. A török tüzérség és a janicsárok szekérvárszerűen védelmi formációba rendezkedve helyezkedtek el. A táborverő csapatoktól elszakadt Bali bég egy csapat akincsivel, az irreguláris könnyű lovasok, hogy a magyar jobbszárny hátába kerülhessen. A magyar vezetés ezt észlelte, és a király közvetlen védelmére kirendelt elit lovasságból küldött ellenük oldalvédet, török Bálint Ráskai Gáspár vezetésével. A magyar hadvezetés észlelte ezt a rendezetlenséget, amit a táborverés okozott, és úgy döntöttek, megragadják az alkalmat. Tomori támadást javasolt, és II. Lajos kiadta a parancsot.
Néhány évvel korábban Tomori hasonló körülmények között vert meg 4000 katonájával egy 3-szor nagyobb török sereget Száva-Szendemeternél. A magyar jobbszárny és a derékhad délután 3-4 óra magasságában megindította a támadást. A magyar nehézlovasság elementáris erejű rohamot intézett a még tábort verő ruméliai hadtest ellen. A támadás elsöprő erejű volt. A magyar lovagok átütötték a török első vonalakat, komoly veszteségeket okozva az ellenségnek, maga a ruméliai hadtest egy része menekülőre fogta. Egy rövid pillanatig úgy tűnt, a magyar virtus és a meglepetés ereje győzedelmeskedhet. Tomori üzent II. Lajosnak, induljon támadásra a második vonallal, hogy kiaknázhassák a meglévő lendületet. A roham lendülete azonban az időközben megérkező török derékhadnál, az összeláncolt ágyuknál és a janicsárság sorfalánál megtört. A magyar lovasság nem tudta áttörni ezt a bevehetetlen falat. Bár kezdetben az ágyúk tüze alig okozott veszteséget a magyar lovasságnak, elvégre túl közel kerültek hozzájuk, és az ágyúk így ellőttek felettük. Az időközben megérkező janicsárok folyamatos sortüzei voltak azok, amik hatalmas veszteségeket okoztak. Az ágyúkat csak későbbre sikerült beirányozni, így azok inkább a már visszavonulókat tudták pusztítani. A frontális támadás elakadt, a lendület elveszett. Eközben a csatatérre folyamatosan érkeztek a török utánpótlások. Az anatóliai hadtest lassan felfejlődött, és az időközben kimerült magyar sereg ellen bekapcsolódott a harcba. A számbeli fölény itt mutatkozott meg a legkegyetlenebbül. Az oszmánok elkezdték átkarolni és bekeríteni a magyar sereget. Amikor világossá vált, hogy a csata elveszett, a seregei része menekülni kezdett. II. Lajos azonban ekkor újabb lovasrohamot vezényelt, mivel az anatóliai hadtesttel megérkezett Szulejmán is. Az ifjú király személyesen őt vette célba. A roham kezdetben sikeres volt, sorra törték át a török vonalakat. 3 testőrlovag Szulejmán közvetlen közelébe jutott, végül csak a szultán testőrsége tudta levágni őket. A roham végül az előzőekhez hasonlóan összeomlott a túlerővel szemben. Ezt a rohamot több török krónikaíró is úgy jegyezte fel, hogy a magyar király puskagolyótól sebesülten hagyta el a csatateret, ugyanakkor a magyar forrásokban ennek nincs nyoma. Az is tény, hogy a csatáról elsőként beszámoló Brodarics István kancellár elismerte, itt már elvesztette szem elől a királyt. A legdrámai pillanatok egyike a cseh, lengyel és magyar gyalogság helytállása volt. Míg a lovasság visszavonult, a profi zsoldos gyalogság négyszögbe rendeződött, remélve, hogy fegyelmezetten alakzatban ki tudnak hátrálni a csatatérről. A török lovasság nem is bírt velük, ám Szulejmán parancsára a tüzérséget és a janicsárokat rendelték ellenük, akik távolról szó szerint szétlőtték a hősiesen védekező alakulatokat, amik így is több órán át kitartottak. Majs környékén a tömegsírok antropológiai és fegyvertörténeti vizsgálatai mind a mai napig drámai részletességgel tanúskodnak erről a végső küzdelemről. A menekülő II. Lajos királya megáradt Cselepatakon, vagy a Duna egyik árterén próbált átkelni, ám lova megbotlott, és a nehéz páncélzatot viselő, kimerült uralkodó a mocsaras vízbe fulladt. Vele haltak a segítségére érkező kísérői is. Acél István pozsonyi várnagy és Trepka András főajtónálló. De a királlyal együtt veszett oda az ország elitje. A sereg 2 vezére, Tomori Pál és Szapolyai György, további 5 főpap és mintegy 28 báró. A magyar sereg legalább 14-15 ezer, de más források szerint akár 20 000 embert veszített. A 2000 elfogott katonát Szulejmán másnap a táborában kegyetlenül kivégeztette. Mohács valódi tragédiája nem csupán a katonai vereségben rejlett, hanem a vezető réteg és az uralkodó elvesztésében. A csata után Szulejmán ellenállás nélkül vonult be a védtelen Budára, amelyet kifosztott, Pestet pedig feldúlt, a lakóit legyilkoltatta. Bár az ország vezetés nélkül maradt, Szulejmán nem tehette rá csak úgy a kezét. Puszta Marút mellett napokig tartotta magát egy 25 000 fős parasztsereg, melyet csak a 6 000 janicsár, 10 000 szpáhi és a tüzérség odavezénylésével tudtak szétverni a törökök. De hasonló harcok zajlottak Szabadka környékén is.
Itt a magyar parasztok megtizedelték a szpáhikat és a janicsárokat is, még a janicsáraga és annak helyettese, valamint sok más aga is elesett. Mivel a tél közeledett, az oszmánok kivonultak az országból. A hátrahagyott, lefejezett ország azonnal belső hatalmi harcok színterévé vált. A magyar nemesség egy része Szapolyai Jánost, más része Habsburg Ferdinándot választotta királlyá. A kettős királyválasztás és a kitörő polgárháború végleg megpecsételte a nemzet sorsát. Az Oszmán Birodalom nevető harmadikként használta ki a helyzetet, amely végül 1541-ben Buda végleges török kézre kerüléséhez és az ország 150 évig tartó 3 részre szakadásához vezetett. Pálffy Géza történész szavaival élve az ezt követő évtizedek demográfiai és kulturális pusztítása csupán a németországi 30 éves háborúhoz mérhető. A Kárpát-medence etnikai viszonyai megváltoztak, falvak és városok ezrei tűntek el örökre. Hogyan kellene ma tekintenünk a Mohács csatára? Kisfaludy Károly híres sorai, nemzeti nagylétünk nagy temetője Mohács. Évszázadokra belevésték a tragédiát a magyar lélekbe. A modern kutatások fényében azonban Mohács nem a gyávaság, a széthúzás vagy a cserbenhagyás szimbóluma. Éppen ellenkezőleg a Jagelló-kori magyar politikai és katonai elit, felismerve az elkerülhetetlent, kiállt a kor szuperhatalmával szemben. Nem futottak el, hanem vállalták a kilátástalan küzdelmet, a püspököktől kezdve a zsoldosokon át a királyig bezárólag mindenki az életét áldozta a hazáért. Mohács tehát egyfelől a középkori magyar hatalom vége, másfelől azonban a hihetetlen kötelességtudat és a hősies önfeláldozás mementója is, amelyre a magyarság a gyász mellett büszkeséggel is tekinthet.